Hú, rég vágtam ilyen sok favágót! Jöhetne még egy kör? Elviszlek én. Egy körre. Ugyanis nem akárhova megyünk, bébi. A te programod nem érhet fel az enyémhez, Moxie, ugyanis én állom az első kört az új sarki kocsmában. Ami azt illeti, uram, ma este a házassági évfordulónkat ünnepeljük, szóval elviszem Millét az Ozizba, a haragbugyrába. Az Ozizba? Atyám! De hát ott mindig telt ház van! Hát nos, már tervezgettem egy ideje. Moxie! Most muszáj. Sajnálom, uram, legközelebb kocsmázunk. Bányakánya, ketten unatkoznátok, megyek én is ünnepelni a monoton monogámiátok, jó? Nem jó. Tudja, ez rólunk szól. Aha. Csak rólunk. Maga nélkül. Határozottan maga nélkül. Pacekba vágom magam, elvégre nagy nap ez nektek. Na, csumigárlepár! Szívi, ne hagyd, hogy Ponna felhúzzon. Mossuk le a sok vért egymásról. Értesítjük kedves utasainkat, hogy a Bujaságbugyra felé tartó 666-os járat 5 perc múlva indul. Hey, itt Luna. Akárki is vagy, lökjed. Szeva, Luni, csak szólok, későn érek ma este haza. Fontos bevetésen vagyok. Gyere csak ide, faszikám! Rajta vagy a listán? Na ja, velük vagyok. Ide csak párok jöhetnek be. Hogy mi? Ha nincs párod, megjárod. Kapis. Mondták már, milyen elragadó a szemed, apuci? A kurva anyád! Átérzem, Gabriella! Hello, szia, Blici! Stolász, mondd csak, rájössz ma este? Hát, miért kérdezed? Arra gondoltam, hogy elmehetnék valahova. Te most rendezvúra hívol, Blici? Hát azt hiszem pontosan ez történt. Mennyi idő, míg ideérsz az Ozizhoz? 20 perc és ott vagyok. Oké, ott Ali. Viszlátott, Blici! Gyerünk már, merre vagy? Ha-ho, Blici! Megjöttem. Wow. Kissé túltoltad, nem gondolod? Hát csak kicsíptem magamat a kedvedért. Végtére is ez az első igazi randevunk, nem te? Hát, ja, valóban az. Már megint te? Tipli van, csiklópöcs! Mit a probléma? Basszus! Elnézést kérek, felség. Kérem, erre tessék. Atyám! Ó, nem! Mármint, hogy de! Ó, Blitz!
Milyen romantikus! Hogy erre a helyre esett a választásod? Hát ez úgy volt, hogy gondoltam, pazar kis bebaszombatot csapathatnánk itt. Aha! Oh, Blitz! Mit kémlelsz? A világon semmit, nem a te dolgod. Milyen italt baszhatok? Vagyis, milyen italt hozhatok? Lássuk csak, esetleg egy üveg bort, ha kérhetem. Vöröset vagy fehéret óhajtasz, Blitz? Netán pezsgő? Ja, tök mindegy. Legyen mit három, miért is ne? Mondd, Blitz, hogy telt a napod? Ha? Ó, jól azt hiszem, torzomborz hapsikat nyírbáltunk. Mulatságos lehetett! És hogy éltétek meg őket? Mi van? Hát mármint rengetegen voltak, úgyhogy stukkert használtunk. Értem. Mondd, mégis mi vett rá arra, hogy végül elhívj? Hölgyeim és uraim, szegezzék szemüket sziporkázó szexi szajháinkra! Háló és üdv az Ozizban! A bujaság bugyrának legelborultabb bárjában, ahol minden fétis szóba jöhet. Ahol örömre lelhet minden pervers és perverzína. Asmodeus koronájának legfényesebb égköve. Na hát halljam a tapsot! Asmodeust mondott? Ilyen nincs, baszod. Csak őt ne! Itt van az egyetlen és utánozhatatlan Fizzarolli! A szentszíneseknek ismerős lehet bájos bohóc ábrázatom a rólam mintázott pakolszerte megtalálható figurák miatt. Személyemet maga a nagy ágyú tervezte, és tökére fejlesztette. Pazar felhozatallal rukkolunk ma elő. Gyaraszik a mélyidő, a nedves álom és a getigárda kíséretében. Bemelegítésképp hadd regéljek el egy mókás kis sztorit. Hallott itt valaki nemrégiben a Luluföldi aberált agyfasságról? Látom, megvan! Szavamra szívesen kezet ráznék azzal az ezelős szaszkópéval, aki porékégette azt a nyomorult szarfészket. Aztán feljelenteném a puspicsába, ugyanis azóta is keressük azt a szarházit. Az a robot egy valak pénzt hozott és jóval több örömöt okozott a gyerekeknek, mint amennyit önöknek az itt kapható modellnek, ha értik, hogy értem. Értem, hogy érti! Még is van otthon! Oké, na itt tartjátok távol tőlem! Szóval elég a szócséplésből, és nyitószámunk friss és robogós! Egy a harangbugyrában nevelkedett kis fickó adja elő! Nagy tapsot Maxinak! Aki abszolút szarik a művész nevekre! Szép estét! Banyek! Hello! Köszönöm szépen, hogy itt lehetek. Igazán megtisztelő. Hé, gyerünk már! Jaj, csapasd a nótát! Ez a dal a csodaszép nejemnek szól. Az évfordulónk alkalmából írtam. Szeretlek, Mili. Imádlak, jobban, mint kénkő a lángokat, mint Belzebub a srácokat, jobban, mint féreg a hullákat. A lelkem így dalol, a pokol is 100-szor jobb veled. Ez a dal szívből szól neked, hisz csak veled teljes az életem. Egyetlenem, csak ez az a lány, akit szeretek én. Remek ez az érzés, ami bennem ég. Imádlak, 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 Kimerészel énekelni itt a nászról. Ez nem az a hely, mit tócsog a nyáltól. Hát mondd, mit vártál így tulajoktól, mint mi? A démoni Asmodeus ki a két hirdeti. Csak egy löket kör, a vágyad érdekel. Te töltöd talpig, tölt el, majd élvezetel. Eme ház ura Asmodeus. Na kisrác, ez inkább egy béna szerenád. Kit érdekel a kínos melódiád? Van ám itt egy mondás, ami szájról szájra jár. Csak siránygecik, pengetik szívük kurját.
Marasztanálak, hogyha értenéd tán. Hagyd a csili dumát, mert véget komán. Csak azzal de nélkül mi az, amire vágysz. A csábítás a bujaság forrébe zár. Csak egy löket kell a vágyadébe. De töltött apig tölt el, majd élvezettel. Eme házura az Moldeus. Gyerünk, kérek egy hát, csak ne feledd a témák. Részletes legyen és szexi fajták. Csak szólok a pöcs és a csöcs rímel. Rajta hallgatunk. Szeretnél. Na mit szeretnél? Zsebbe kukit, aranyzuhany, pirítseket? De puha böcs, miattad ég a pofám. Nézzék mekkora gyík, ez hihetetlenül gál. Ácsi, már kismilliószor láttam őket kufircolni. Blitz! És őszintén még a misszionáriust is egész izgin nyomják. Mi? Blitzó, te is erről bújtál? Hé, mindenki! Itt egy mozgó szégyenfolt áll! A véleményed elveszik kapcsolatról, hiszen tőled se jobb, mi több egy vicc kukába való! Blitzó, vele én is jártam. Elszika, örömlát. De megkapott az ágyban. Na de mikor ő jött, csak elfordult és bőgött. Egy önző uncsi kis gyík, hogy lehetsz ennyire sík. Elbuktál, húzzál és sírj. Ki ül veled szemben? A randi partner tán? Stolász, te vagy az? Egy ajándékkal kavarsz! Wow, nagyságos úr, milyen kínos is ez. Hisz minden megvan, asszony, gyermek, mondd, mi kellhet. Csak azt nem mondd, hogy feleded, miatta csak mert szereted. Az élet ennyit is él, szerelmed úgy is, hogy tény. Tetőtől talpig tölt el, utána büszkeséggel. Ha nem szeret, ne tedd ezt, szerelmedet ne kergesd. Így szól rá nagy ászból, de Hé! Szeretném hallani a végét is. Jó, persze. Imádom azt, mi köztünk van. Hogy mások lennénk, sosem mutattuk mi azt. Te mindig sarkadra állsz, ha nem találok vigaszt. Véled minden perc kincsé vál, véled minden gyönyörű. Hisz így érzek, történjék bármi, megoldjuk mi azt. Mert imádlak, mert imádlak. Tudod mit? Hiba volt, elhívom téged. Inkább csak lépjünk le. Nos, értem. Ó, micsoda szívmelengető egy látvány. Elhányom magam. Takarodjatok! Köszönöm, hogy elhívtál ma este. A történtek ellenére jól éreztem magam veled. Ja. Tudod, van még egy kis bor odabent. Octavia meg az anyjánál tölti a hétvégét, úgyhogy... Ma nem foglak megbaszni, oké? Egyszerűen csak... nincs hangulatom hozzá. Akarsz beszélgetni? Vagy filmezd egyet? Esetleg összebújni. Stolász, nem kell úgy tenned, mintha ez másról szólna, mint hogy te azt akarod, hogy én megkórjalak, Willy. Ennyi idő után ez már tiszta sor. De ma nem fog menni, rendben? Sajnálom. Világos. Szép álmokat, Blitzó. Kösz.